Ma megmutatom, hogyan tettem egy AliExpressből származó Karambit Prime játékkést egyedivé ezzel a 10 wattos Exmer P1 dióda lézerrel. A festett fém foggantyújára és pengéjére logókat gravíroztam, sőt 4 mm-es rétegelt lemezből egyedi késállványt is készítettem, mindezt a P1 segítségével, amit az Exmer értékelésre küldött. Mennyire nehéz egy ilyen testeszabás? Tarts velem, és a rövid videó végére megtudod. Gergő vagyok, és köszönöm, hogy benéztél a Gergő Print 3D-hez, a YouTube csatornához, amely a 3D nyomtatási és lézervágási kalandjaimat mutatja be. Ha végigfutsz videómon, amelyet az elmúlt egy évben készítettünk, feltűnhet, hogy még akkor is, amikor egy új eszközt vagy anyagot tesztelünk, az mindig tartalmaz valamilyen kreatív, szórakoztató projektet. Ma sem lesz ez másképp. És van más változatlan is a videóimnál, fejezeteket és jó minőségű feliratokat tartalmaz mindegyik, amelyeket jól lehet nyelvekre fordítani. Hadd adjak némi hátteret ehhez a projekthez. Kisunokaöcsém, aki mostanában sok videónkban szerepelt, a nyári vakációjából több napot is velem töltött a műhelyben. Több kreatív projektet is kitaláltunk együtt, és nagy segítségemre volt. Meg akartam jutalmazni kemény munkáját, ezért jutott eszembe ez az ötlet. Észrevettem, hogy az egyik kedvenc játéka, ha tetszik, ha nem, a Valorant, és nagyon szereti a késeket. Emlékszel a pillangó késre, amelyeket tavaly nyomtattunk egy videómban? A közelmúltban több napot töltöttünk azzal, hogy kinyomtassunk és összeszereljünk egy kést a Valorant játékból, de nem sikerült túl jól. Képzelheted az örömömet, amikor megtaláltam ennek a késnek a fém másolatát az AliExpressen. Méghozzá olcsóbban, mint amiben a DLC kerül a játékban. Ez az a játékkés, amelyet meglepetésként személyre szabunk neki. Ez egy tökéletes projekt volt a 10 wattos P1 lézergravírozóhoz, amelyet kibonthattunk és együtt szereltünk össze. Az Exmer egy 400x400-as mélysejt ágyat és egy RSI szivattyút is küldött, így az alapkészülék alkalmassá vált lézervágáshoz is. Mindent szépen rendezve találtunk a lézerrel vágott habszivacsrekeszekben. Örömmel láttam a mellékelt memóriakártyát a megbízható vezeték nélküli működéshez. Anélkül, hogy a Wi-Fi kapcsolat stabilitására kellene hagyatkoznunk, ami praktikus, mert ezeket a nyitott keretes lézereket a szabadtéri verandámon a számítógépemtől szeretem használni. A 10 wattos lézermodul mágnesesen eltávolítható pajzsal és beépített levegőrásegítő fúvókával rendelkezik. A portál minden tengelyen V-hornyú pompkerekekkel van előre összeszerelve. Szeretem a masszív fémlemezekből készült elő- és hátlapot, amelyekbe büszkén belevágták a cég nevét, valamint a letisztult kábelvezetést a dupla húzólánccal. Az alsó szinten az oldalakhoz használt alumínium extrudálásokat találjuk, szintén félig szerelt vezérműszíjakkal. A mélysejtágy kipakolása életünk legnagyobb, ha nem a legcsodásabb fóliahúzását jelentette. Szépen elrendeztük az alkatrészeket az asztalon, teljesen ellentétben a körülöttünk levő csomagolási rendetlenséggel a szobában. Egyetlen Lego készlet sem veheti fel a versenyt ezen alkatrészek összeszerelésének örömével. Különösen, ha egy unokaöccsel tesszük mindezt. Az építési folyamat többnyire eseménytelen volt, ami a jól előkészített alkatrészeket és a kiváló felhasználói útmutatót dicséri. Levi ott volt, hogy megállítson, amikor megpróbáltam rossz irányba behelyezni az Y-extrudálást. Gyorsan krolligáltuk, és nagy hozzáértéssel fűztük a vezérműszíjat a kerekek és a fogaskerekek közé. Megragadtam az alkalmat, hogy elmagyarázzam a pompkerekek beállításának művészetést, részletes útmutatóért nézd majd meg ezt a korábbi videómat, és akkor jöjjön egy tipp, amelyet a használt útmutató nem említ. Érdemes eltávolítani a vezetékeket tartó fehér ragasztószalagokat az alkatrészek összeszerelése előtt. Később sokkal nehezebb ezeket leszedni. Tudod a mottómat? Mi hibázunk, így neked nem kell. Erről jut eszembe, hogy az előső és a hátsó lemezeket jobb, ha nem keverjük össze. Mi természetesen először a hátlapot szereltük a készülék elejére. Helyesen a szerszámfejtartón levő piros gombnak a piros vészleállító gombbal ellátott elől a felé kell néznie. És ha már a biztonsági funkciókról beszélünk, a
A készülék része egy zár és kulcs, valamint a belső dőlés és esésérzékelő is. Csak hogy nyugodtak lehessünk. Elmagyaráztam a kis segítőmnek, hogy mennyire csúcs ezen a gravírozón a dupla húzóláncokkal ellátott kábelvezetés, és mennyire szeretem a tekerhető gombot a lézermodul magasságállításához. És igen, szuper a felhajtható fókuszkar is, amit ő csak kis karácsonyfának hívott. Az ehhez hasonló átgondolt kiegészítések nagyban javítják ennek a belépő szintű lézervágónak a használhatóságát. Még egy apró tipp, még mielőtt a vonóláncot a szerszámfejkocsihoz rögzíted, érdemes csatlakoztatni a kábeleket. Gyors kötözővel rögzítettük a légszivattyú csövét a portál oldalához, még sok csevegés mellett is lehet a plusz kezeknek köszönhetően az egész összeszerelés kevesebb, mint 30 percet vett igénybe. Miután mindent csatlakoztattunk, a kulcs elfordítása után tökéletesen indult a készülék. Nagyon tetszett, hogy a kerekek milyen simán mozognak mindkét tengely mentén. Sajnos a légszivattyú nem vezérelhető a Lightburn-ből, mivel külön áramforráshoz csatlakozik. Megpróbálom majd automatizálni egy okos konnektorral, bár nem vagyok benne biztos, hogy ez megoldható. Iratkozz fel, hogy értesülj majd a fejleményekről. Mint mindig, most is a verandán végeztük el a gravírozási anyagvizsgálatokat. Először egy hosszú USB hosszabbítón, majd Wi-Fi-n keresztül csatlakoztattuk a készüléket. A rétegelt lemezre és a festett fémkártyákra történő gravírozás a 10 wattos modulra jellemző eredményeket hozott. Levegősegéddel 3 mm-es rétegelt lemezt 3 menetben, 400 mm/perc sebességgel, 100% teljesítményen vágott. Ez is egy tipikus jó eredmény. Később azonban, amikor egy alaposabb vágási tesztet akartam lefutatni, a lézer nem kapcsolt be. Megmozdult, de nem bocsátott ki fényt. Némi kísérletezés után azt tapasztaltam, hogy a lézermodul le- és újracsatlakoztatása után néha működni kezd, de a legtöbb esetben a sugár egyszerűen nem kapcsol be. Ez tökéletes lehetőséget adott az ECMER ügyfélszolgálatának a kipróbálására. Gyorsan diagnosztizálták a problémát és szállítottak nekem egy cseremodult. Kisebb időkiesés, de nagyszerű módja annak, hogy megnézzük, hogy milyen a termékhez járó támogatás. Szóval volt egy rövid szünetünk a próba során, de elhatároztam, hogy az ECMER P1-et használom, hogy elkészítsem ezt a különleges ajándékot az unokaöcsémnek. Ez egy nagyszerű projekt, amely bemutatja az anyagok széles skáláját, amiket ez a gravírozó kezelni képes. A lenti leírásba teszem a linket az AliExpressből kapott karambit játékra. Több változat létezik, a teljes méretű J opciót választottam a kis bőrtokkal, amit szintén gravírozni terveztem. Számomra ez egy egyszeri projekt, de el tudom képzelni, hogy valaki egy Etsy vállalkozást indítson, amiben jelentős hozzáadott értéket adhat az ilyen játékok testre szabásával. A kés viszonylag szép csomagolásban érkezik, és elég erősnek tűnik. Örömmel láttam, hogy ez valóban egy játékkés, nem éles vagy hegyes a pengéje. Kitalálod, miért szórom meg a kést liszttel? Mivel nincs tartalékom, az első próbálkozásra kell eltalálnom a gravírozást. Az a tervem, hogy egy próbaverzión gyakorlok, majd a lisztporozás lehetővé teszi egy ilyen fekete és fényes tárgy 3D szkennelését. Nézd meg az előző videómat arról, hogy mi másra használtuk még ezt a 3D szkennert, amit a geekbuying.com-tól kaptam. A szkennelés után körülrajzoltam a Model Fusion 360-ben, és exportáltam a vázlatot DXF formátumban Lightburn-be. A Lightburn-ben a kés egy rétegelt lemezes változatának lézeres vágására készültem, ahol finom hangolhattam a logók és szövegek pozícióit. Ezután a valódi kést a kivágásba helyeztem, hogy minden pontosan be legyen igazítva. Ez a megoldás tökéletesen működött a karambit fekete oldalán. Még az eltolásos kitöltés, teljesítmény és sebesség beállításait is helyesen satszoltam meg, a festett fémkártyákon végzett korábbi tesztjeink alapján 60% teljesítmény 1500 mm/percnél. Kisebb hibát követtem el a másik oldalon, másodszor is lefuttattam a gravírozást, hogy elsötétítsem a Valorant logót, de a lent felejtett fókuszkar meglökte a kést, ennek ellenére a végeredmény nem annyira rossz. Az exaltált aranypenge gravírozása sokkal nagyobb teljesítményt igényel, 2 menet,
100%-os teljesítményen és 500 mm/perc sebességgel, hogy egyáltalán látszódjon valami. Ha szereted az ehhez hasonló gyakorlatias projekteket, kérlek lájkold ezt a videót és iratkozz fel további kreatív tartalmakért. A műbőrre nyomtatás sokkal kevesebb energiát igényelt. Az offset kitöltést mindössze 7,5%-os teljesítménnyel, 1500 mm/perc sebességgel használtam, mindkét oldal gyönyörű lett. Találtam egy karambit állványt a Thingiverse-en, amelyet 3D-ben nyomtathatnánk, de ez bármilyen tájolásban kihívást jelent, és a testre szabás korlátozott lenne. Szerencsére a tervező Gamer XY766 Fusion 360 forrásfájlokat is csatolt, így lehetővé téve, hogy lézervágássá alakítsam. Az egyik oldalra még az unokaöcsém kedvenc Valorant csapatának, a Leviathannak a logóját is felraktam. Az Acmer P1 új lézermodulja nagyszerű munkát végzett a darabok gravírozásában és vágásában. Bár a hézagok kissé lazák voltak, de semmi olyan, amit egy kis ragasztó ne tudna összefogni. Ez egy nagyon hálás projekt volt, amit az Acmer tett lehetővé, sok örömet okozott nekünk. Ha megbízható és jól felszerelt, belépő szintű lézergravírozót keresel, hogy kreatív ötleteidet a következő szintre emelt, vagy akár egy mini testeszabási vállalkozást indíts, az Acmer P1 egy nagyon hatékony eszköz. Masszív váza, precíz mozgásrendszere és kiváló építési minősége szélárd választássá teszik. Ráadásul az olyan funkciók, mint a szintezőgomb, az összecsukható fókuszkar, a mellékelt húzóláncok, a wifi kapcsolat és a robosztus biztonsági funkciók kiemelik a versenytársak közül. A lenti leírásba tettem a linkeket, hogy kiválaszthasd az igényeidnek megfelelő tartozékcsomagot. Lehet, hogy kuponkódokat is találsz ott. Köszönöm, hogy támogatod ezt a YouTube csatornát azzal, hogy végignézed a videóimat, lájkolod és feliratkozol. Külön köszönet a Ko-fi-komon található legelső támogatóimnak. Vladnak a nagylelkű egyszeri támogatásáért, és Ole Urgasznak, hogy ő lett a legelső támogató tag. E támogatásotok lehetővé teszi számomra, hogy a nektek fontos tartalom létrehozására összpontosítsak. A következő videómban visszatérünk a 3D nyomtatáshoz, az SV08-as új fúvókáival, de rendeltem az AliExpressről különböző hengeres tárgyakat is, hogy kipróbáljuk a gravírozást egy forgóhengerrel. De mindezt már csak egy következő videómban látjuk majd. Addig is nézd meg a korábban említett pontkerék tuning videómat, vagy a gyakorlókés 3D nyomtatást és egyéb kézműveskedéseinket az unokaöcsémmel. Ne feledd a mottómat, menj nyomtass 3D-ben, angolul Go Print 3D, de talán lézergravíroz is néha. Találkozunk legközelebb!